Ismerjük meg a Bakonyt, a Bakancsos természetjárók műsora. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Kedves hallgatóink! Ismerjük meg a Bakonyt, a Bakancsos természetjárók körének műsora jelentkezik márciusi számával. Szeretettel köszöntöm Terebesi József urat itt nálunk a stúdióban. Szintén nagy tisztelettel és szeretettel hadd köszöntsem a Mária Rádió kedves hallgatóit. Józsi bácsi, mivel készül nekünk a mai műsorra? A mai műsor az a márciusi programnak lenne az ismertetője, de ha lehet, akkor egy-két mondatba megemlékeznénk a februári 2 túránkról, ami február 8-án volt, ott 22 fővel vettünk részt Farkasgyepűn. Ott útvonalat kellett változtatnunk, mert már itt bent a városban alig volt hó, de ott 35-40 centis hóba tapostuk végig, és lementünk irányt változtatva a pisztrángostóig. Azt látni kellett volna, hogy a tűzrakó helyet hogy csináltuk meg. Körbeállva, tapsolva, táncolva, hogy annyi helyünk legyen, hogy ugye a fát le tudjuk redni. Hát a padokon, asztalokon meg őrült mennyiségben. Hát valaki megmérte, nem tudom, milyen módon volt nála, ilyen 47 centis volt a padon, meg az asztalon a hó. De nagyon jó hangulatban megsütöttük a szalonkánkat, elbeszélgettünk, a borocskánk is elfogyott, és készültünk a következő túrára, ami február 22-én volt, az meg Gannáról indult ki. Gannáról mentünk be a Hangyálos Bendes erdő térségébe, az is egy nagyon-nagyon szép kiránduló hely. Itt 19 fő vett részt a kiránduláson. Itt már az egy picit kevesebb volt a hó, de jobban meg kellett küzdeni vele, mert ugye a teteje megfagyott, aztán mint a mérlegre, egyik felé megbírt, a másikon nem. Szóval süllyedtünk meg, bukkantunk ki a saját láb nyomunkból, de nagyon jó hangulatú kis kirándulás volt. Végig jártuk ezt az útvonalat, utána Járiföldön átmentünk a Kettős Kereszt, valamikori Jákó templomnak ugye az emlékhelye, és hát jó ízűen eltelt ez a kirándulás is. Most, hogyha lehetséges, akkor megkezdenénk a mozgalmas márciusunknak, a túra javaslatának a felkonferálását, mert mozgalmas lesz ez a március. Március 8-án mennénk Bakony Jákob Bitva völgye, gáti vizesés. A gáti vizeséshez egy hónappal ezelőtt szerettünk volna elmenni, de akkora volt a hóviszony, hogy a buszokat nem engedték ki az állomásról. Itt egy megemlékezést tartanánk koszorúzással egybekötve, és Járiföldre térnénk vissza. Az indulás az 10 óra 20 perckor lesz az egyes kocsiállásról, visszaindulás pedig len 15 óra 10-kor Járiföldről. Na most, hogyha esetleg egy pár mondatba összefoglalhatnám, bár az előző adásban ez már egyszer elhangzott, de hát ha valaki esetleg akkor nem hallotta, hogy mi ez a gáti vizesés. Tehát a Gáti Lászlóról emlékezünk meg, aki 1926-ban született, és 2009-ben halt meg, 83 évet élt. A pápai tájfutás szülőatja, versenyzője, rendezője, térképkészítő, és még sorolhatnám, versenybíró, edző, és így tovább. Rövidre fogva a szót, 57-ben megalakítja a Pápai Textiles Sportegyesületet, amely a tájfutás és a természetjárásra alapult. Döbröntei turistaház volt a tájfutásnak a fellegvára, itt Pápa környékén. 62-ben rendezi meg az első Döbrönte kupát, és ez 25 alkalommal kerül megrendezésre. Kezdetekben 50-60 fővel, majd 300-400 fő vesz részt ezeken a versenyeken. Az ő nevéhez fűződik az első színes térképnek a megvalósítása a környékről, természetesen tájfutó térképről van szó.
Rendezett helyi, országos rangsoroló, országos bajnokságot, országos éjszakai bajnokságot, és legutoljára 1996-ban országos egyéni bajnokságot rendezett. Az életébe a csúcs 1981 pápa 5 napos Hungária kupa, írd és mond, 6 ország vett részt rajta 1200 versenyzővel. Még szenior korában is versenyzőként is tevékenykedett. 2003-ban Bükkben 75 éves kategóriában országos első lett. És még valami. 1983-ban Zalaegerszegi világbajnokságot, majd 2009-ben augusztusban immár másodszor Miskolcon rendez világbajnokságot. Hát őróla emlékeznénk meg a gáti vízesésnél. Igen, és Józsi bácsi hozott, a hallgatók nem látják, de hozott magával egy kupát is, amit Gáti László kapott 2003-ban Veszprém megye legjobb tájfutójának járó kitüntetéshez. Erről és ennek a történetéről is egy pár szót akkor mondjunk, igaz már ez is elhangzott a múltkor, de azért jó felfrissíteni a megemlékezés apropóját. Ugye ezt az erekét a családtól kaptuk, 2 fiúgyermeke, a Tamás és Lászlótól kaptuk, hogy mivel felkaroltuk a Gáti László emlékének a gondozását, ezért kaptuk ezt az eregét, ami 2003-as férfi szenior kupában Gáti László fejdísszel Veszprém megye legjobb tájfutója. Hát utána lehet számolni, hogy hány éves volt 2003-ban. Nagyon aktív ember volt. Nehéz ember volt, mert foggal körömmel védte az igazát, harcolt a természetjárásért és a tájfutásért. A második túra az 2015. március 15-én lenne, szintén vasárnap, és itt az útvonal lenne Bakony-Jákó, Felső homokpad, Kőpad, Somháti hegyek és völgyek, Mánchegy, Táncsics-kilátó és Bakony-Jákóra térnénk vissza. Szintén 10 óra 20 perces indulással az egyes kocsiállásról, és visszaindulás pedig 15 óra 10-kor Bakony-Jákóról. A március 15-i túrával kapcsolatosan a Táncsics-kilátónál helyeznénk el egy kokárdát, egy nemzeti színű szallaggal. Az egyik része a csoportnak, attól függ, hogy milyen idő lesz, az eljön haza a 15 óra 10 perces autóbusszal, a másik fele, az pedig le jó idő esetén bemennénk Döbröntére, bezarándokolnánk Döbröntére, és akkor a volt Táncsics turistaháznak az oldalára tennénk fel egy kokárdát, valamint a Táncsics Mihály szobrát helyeznénk el egy koszorút. A Táncsics-kilátóról annyit, hogy valamikor régen, talán a 60-as évek környékén épülhetett, hát ma már csak a 4 oszlop van meg hát ahogy mutatja, hogy hogyan is volt ez a magasles kilátópont. Hát Táncsicsról annyit, hogy miért Táncsics, hát ő 6 hónapot tanított Gannán, és a Gannai mauzóleumnak volt az első idegenvezetője, hogy úgy fejezem ki magam. Gannán egy kis mell szobor is jelzi az ő úgymondi ottlétét, kiinduláspontját, és ugye most a március 15-én nem a Magas-Bakonyba mennénk el a Mednyánszky Sándor szabad csapatainak tiszteletére, tisztelegve a kirándulással, hanem most Táncsics Mihályra emlékeznénk meg, és itt tartanánk ezt a utat. Na most, ha lehetne, még mivel minden útvonalunk Bakony-Jákóról indul ki, mind a 3 túraútvonalunk, röviden Bakony-Jákóról csak annyit, bár ezt is már említettük, de mint kiinduló pont azért szeretném elmondani, hogy neve Jákob, Jakab keresztnévből származik, határában több középkori település is volt, például a Kokáér Jári, a mai Járiföld, Arda, az iarkuti határ közelében. Bakony-Jákóról 1351-ben a Döbröntei várhoz tartozott, hímfiek birtoka volt, lakosai vadászatból éltek, 16. században az esegváriaké, ugyanúgy, mint a Döbrönte vár.
A török idő alatt elpusztul, és 1593-tól 1751-ig a település lakatlan. 1762-ben a falu birtokosai, a somogyi, csuzi, nicki, daróci családok német telepeseket hoztak területre, a lakosok fa értékesítéséből, sertés és juttartásból éltek abban az időben. Ennyit Bakonlyákorról. Ugye akkor a március 15-öt kibeszéltük, és akkor a következő programunk az pedig lenne 2015. március 29-én lenne, és újra Bakonlyákó, temető, Horhos. A Kövespatak oldalában található egy kis malomrom, azt tekintenénk meg úti célként, és Bakonlyákóra jönnénk vissza. Az indulás ideje 10 óra 20 egyes kocsiállásról, a visszaindulás pedig lent 15 óra 10 perckor lesz Bakonlyákóról. Ez lenne a márciusi 3. kirándulásunk, amelyre mindenkit szeretettel várunk, de hadd bökjem hozzája, ha már egyszer úgyis itt vagyunk, hogy nagy tisztelettel és szeretettel, aki hallja, adja át, legyen szíves közvetítse azt, hogy 2015. március 20-án, pénteken lesz a Mozdulj Pápa mozgalom. Tavaly egy hónappal később volt, most előre hozták, és itt is szerveznénk egy túrát a külső várkert, Fenyves részében, és akkor a volt téglagyári tó partján sütnénk egy szalonnát, jó ízért beszélgetnénk, és a gyalogtúrát vissza a sportcsarnokig, a kiinduló pontig a sportcsarnokig tervezzük. A gyülekezésünk az 14 óra 30 perc lenne. Ennyi lenne a kirándulásokról, és ami még kimaradt, mert ugye arról beszélgettünk, a Döbrönte. Igen, akkor halljuk, hogy mit szeret össze Józsi bácsi Döbröntéről, mit kell tudnunk, főleg természetjáró szempontból Döbröntéről. Egy kicsikét hosszabban mondanám el a történeti hűség kedvéért, egy kicsit puskázok is, hogy az évszámok stimmeljenek. 1240-ből való Döbröntének az első okleveles említése. A neve szláv eredetű, Dobretta személynévből származik. A várat alapító hímfi családdal kapcsolatban az első okleveles levél 1278-as keltezésű. A Szalok nemzetségbeli hímfiek 1330-ban vásárolják meg Csák Móricztól a területet, és királyi engedéllyel várat építenek, amelyet 1367-ben más írások szerint 67 és 74 között épült fel. A várat hímfi Benedek építette, a királyi adománylevel Nagy Lajos királyunk is megerősíti tulajdonosi szerepében a hímfieket a vár birtoklásában. Ekkor kapja a királytól a Szarvaskő nevet. A szarvas a hímfiek címerállata is volt. Nagyon röviden annyit, hogy a hímfi Benedeknek 2 fia volt, Tamás az esztergomi érsekségig vitte, az Imre pedig visegrádi hadnagy. Mátyás király uralkodása alatti időről beszélve 2 mondatot. 1464-ben Mátyás király elvette a Himvit családtól a várat, mert a cseh zsoldosok rablásait megelégelte. Hát innen való az a mondat, ugye, hogy igazi rabló lovagvár volt ez a kis váracska. Gyönyörű helyen fekszik. 1468-ban visszaszerzik a várat Hímfi Lőrinc vezetésével, és kiknek a segítségével? Hát a bakony betyárok segítségével. A család fiúágon Hímfi Imrével kihal, és lánya Orsolya révén házasság után kapja meg a várat, és akkor az esekváriak tulajdonába kerül. Hát ugye azt tudni kell, hogy Bándon ugye van az esekvári vár, és így csatolódott össze a 2 várnak a története. Török háborúk alatt megerősített hely volt még, 1555-ben még állt, törökkor után a várbirtok, Lámhald, bakonybéli apátság, valamint a kisfaludi Somogyi, Nicki, Vajda, illetve hőgyészi családok birtokába került. 1641-ben már leromlott őrség. Történelmünk során nem játszott különösebb
szerepet, de mégis nagyon szép. Így romjaiban is annyira romantikus, hogy az egy csoda. 1815-ben építették fel a somogyi grófok a kerek templomot, amelynek a kriptájába temetkeztek, ugye ez a vár alatti területről beszélünk. Ehelyen már igaz állt előtte is egy templom, amely 1388-ban épp, 1499-ben még állt, de már romos állapotban, és 1815-ben építették meg a somogyiak ezt a kerek templomot. Nagyon aranyos. Többröncö környéki betyárokról is egy mondatot azért említsünk meg. Itt a Patkófivérek, Kulics és a Hajnal betyároknak a kedvenc rejtekhelye volt. A turizmusról is beszéljünk néhány mondatot. Turista térképünk alapján számos kisebb-nagyobb túrát is tehetünk Bakonyjákó, Farkasgyepű, Németbánya, Csehbánya, Bakonybél és Városlődre. Valamint ne felejtsük el Magyarpólányba. Tehát Döbrente turisztikailag is egy nagyon jó hely. Nekem a szívem csücske, én itt kezdtem a természetjárást. Nekem ez egy tündérkert, tündérhegyekkel. Nagyon sok élményem származik innen, nagyon szép területek. Hát ennyit lehetett volna mondani arról, és hát valójában nem csak a vár meg az ödönforrás az, amit sokan kedvelt kiránduló helyként ismernek. Nagyon sok gyökérkuti forrás is megtalálható. Gazdag az állatállomány is, lehet közbe találkozni rókával, szarvassal, vaddisznóval, de magában ez a lankás, szép rendezett erdő, tényleg egy gondozott, nagyon hívogató kis terület, amit természetjárás szempontjából érdemes kihasználni. Ajánlom mindenkinek, és ugye itt jegyezném meg, hogy hát csak úgy szerényen, hogy amikor voltak ezek a főtéri műsorok, akkor sikerélményben volt részem, ez az országos televíziónak volt ugye a műsora, és akkor a szerény személyen mutathatta be szintén Gannai természetjárásnak a csinyát-binyát lehetőségeit. Én azt mondom, hogy mindenki vegye fel a bakancsot, kényelmes lábbelit, a szabadidőruhát, és utcú, jó időben, rossz időben hív a természet. Debrentéről még csak annyit pár szóban, hogy nagyon sok pápai szerintem ismeri és szereti ezt a váromot, és rendszeresen ki is járnak oda. Mi például télen voltunk most, hogy leesett ez a nagy hó szánkozni, arra is nagyon kiváló terep szánkozás is, tehát hogyha még esetleg leesik a hó még így márciusban, akkor csak ajánlani tudom, hogy menjenek kiszánkozni a kedves hallgatók. Hát és hogyha egy mondatot még hozzá lehetne tenni, én egy kicsit azt sajnálom, hogy a sípálya megszűnt, mert a szánkozás mellett nagyon sok embernek nyújtott a síelésbe is. Hát nem durva lejtővel, de nagyon szépen lehetett ott is síelni, amikor akkora hó volt, és esetleg nem külföldre gondolkodtak, vagy távolabbi helyekre. Aztán ugye most Eplény nagyon kifejlődött, de hát addig, míg az nem volt, addig azért a Döbrentének is volt. Elég sok síkedvelőnek volt ottan szerencséje síelni is. Kár, hogy megszűnt. Meg hát azért azt se felejtsük el, hogy 50 évig, ha jól tudom, volt döbrentei várnapok. Igen, a várnapok. Hát ez is, a döbrentei várnapok, mint olyan megszűnt. Voltunk olyan szerencsés helyzetben, hogy több esetben a természetjáráshoz kapcsolódóan kiállítást rendezhettünk fényképekből, egyéb anyagokból, több alkalommal is. Hát most valami ilyen falunapszerűséget akarnak csinálni, legyen. Azt nem fogja kárpótolni, én nem tudom, én nagyon nosztalgiával tudok csak azokra a napokra visszaemlékezni, amikor még harcászati bemutatók is voltak. Ejtőernyősök, repülők, mindent, tehát valahogy adta a savaborsát, nem csak a kirakodó vásárok, meg az egyebek. Ugye most már legutóbb voltak ezek a várvédő mozgalmak, ugye ott ilyen harcokat, ruhákat mutattak be, az is nagyon szép volt még. Hát bízunk abba azért, hogy ez ha nem is mint várnapok, hanem Döbrente napok, ha jó
jól tudom az elnevezését, hogy azért az valamilyen formában majd tovább él. Ugye tavaly volt az első ilyen szervezés, hogy reméljük megéri az is az 50-et. Reméljük, bízunk benne. Ugye említettük az útvonalaknál, hogy hol haladnak el. Ez a felső homokkőpad elnevezés, ez mit akar? Hát itt egy picit elírtam a megnevezést, mert a homok helyett csak kőpadot kellett volna írnom. Ez fönt van a Jákó-hegynek a tetején, a Mánchegyen, pontosabban a Mánchegy tetején, és olyan természeti képződmény, mint hogyha teherautóval hordták volna föl, és egy-egy helyeken így szétterítették volna ezeket az apró köveket. És ezek a kövek között érdemes egy kicsit keresgélni, mert mindenféle csigákat és kagyló képződményeket lehet találni ezekből, tehát nagy élmény, hogyha ezek között is egy kicsit turkálunk és vihetünk haza egy kis ilyen geológiai élménybe is lehet akkor részünk, hogy ilyesmit is de tényleg nagyon sok helyen van, és olyan érdekes az, hogy egy helyen megvan egy kis bokros rész, utána semmi, megint megyünk tovább, ott megint egy ilyen rész. Szóval tényleg, hát a természet alkotta, ugye, hogy szerintem, ahogy a jégkorszakban ugye ezek megtöredeztek, ezek a kövezetek, és ugye, ahogy szétmálott, ugye, hát ugye azok törtek felszínre, és ugye mutatják ezeket a kupacokat. De érdemes mondom, én nagyon sokat bogaráztam benne, és hát vittem is haza egy kis emléket, egy kagylócsigát, de tényleg nagyon szépek. Másik olyan különleges élmény, hogy a Mánchegynek a Járiföldi felé eső oldalán, hogyha a bokrok között leereszkedünk, 3 kis barlangodút lehet találni. Tehát ezek mind ilyen mészkő képződményekből kialakult kis részek, nagyon, nagyon szép. Hát ugye ott is lehet ilyen csigákat találni, de magában 3 ilyen hely van olyan, ami alá eső esetén is be lehet állni már, mert úgy kioldotta a mészkőből a meszet, úgy alakult ki, meg van olyan is, ami tényleg be lehet állni, és már ugye mutatja azt az igazi kedves kis képződményt, barlang képződményt, amivel hát el tudjuk talán képzelni jobban, hogy hogyan alakul ki évszázadok vagy ezredek kapcsán ugye ezek a barlangok. Az is csodálatos. És akkor még hozzátéve azt, hogy ezen a részen, amit megneveztünk, ugye a Jákónál is, a Járiföldnél is, egészen ugye a Döbröntéig bemenetben is annyi szép jelzett turista útvonal van, gyökérkuti forrásokkal színezve, nem nagy emelkedésekkel, tehát szép, kellemes, akár ebéd utáni kis sétát is meg lehet tenni a járiföldi autós pihenőtől, fenyvesek, tölgyesek, fűzfák között. Én ajánlom mindenkinek, hogy akármelyik útról megyünk, vagy éppenséggel, ha azt vesszük alapjába, a Farkasgyepűről jövök át, és elmegyek ugye Magyarpólány felé. Ott van egy gyönyörű kis szentkút, állítólag még csodaszerű dolgok is történtek, hogy van, aki sánta volt, és eldobta a mankóját, hogy ivott a vizéből, de tényleg gyönyörű szépen ki van alakítva. Magyarpólányról vissza Döbröntének is millió egy olyan útvonal van, minden túlzás nélkül, amit nagy-nagy szeretettel ajánlunk a túrázóknak. Köszönjük szépen Terebesi Józsefnek a hasznos információkat. Ne feledjék akkor, kedves hallgatóink, a márciusi túrák időpontjai március 8-a, március 15-e, március 20-án a Mozdulj-pápa akció keretében 2:30 a sportcsarnoknál lesz gyülekező, illetve március 29-én vasárnap. Köszönjük szépen! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké ámen! Terebesi Józseffel Laskovics Mária beszélgetett.